Hajnalban érkeztem, hideg volt. A két folyó nem akarta láttatni magát, de megérte várni, mert a nap végül rámosolygott a Kárpát-medence egyik csodájára. Elbűvölő volt a két hatalmas folyó találkozása madártávlatból. Ahogy felszállt a köt, kimentem Zalánkemén, azaz Szerbül Starislankame falu kikötőjébe, ahol csónakra szálltam. A nyugodt hajnal után a szél nagyon felerősödött, olyan nagyok voltak a hullámok a Dunán, mintha tenger lenne. A vendéglátással foglalkozó helyi Sergeant csodálkozva kérdezte, hogy miért is akarok én november végén ebben a hidegben csónakázni. Elmeséltem neki, hogy a Tisza mentén nőttem fel, és mióta az eszemet tudom, szerettem volna látni azt a helyet, ahol a Tisza a Dunába torkollik. És végre megláttam a nyugodtan hömpölygő Tiszát. Láttam, hogy az utolsó métereket megteszi, mielőtt egyesül a Dunával, és közösen folytatják az útjukat a Fekete-tengerig. Ennél a pontnál található a Tisza 0. folyamkilométere, azaz innen számítjuk a Tisza hosszát a forrásig, ami összesen 962 km. Elmutatom, hogy jártam a 0. folyamkilométernél. A gyönyörű, de hideg időben felfelé vettük az irányt, ahol a part éppen olyan jellegzetesen tiszai volt, mint nálunk, mintha csak otthon lettem volna. Apámtól kaptam ezt a horgászbotot, általában sose fogok semmit, várhatóan itt se fogok semmit, mert nagyok a hullámok. De az érzés, hogy elmondhatom, hogy pecáztam itt, az megfizethetetlen. Bár a Duna sokkal szélesebb, a Tisza általában mélyebb, és így lehetséges, hogy a keskenyebb folyó majdnem olyan sok vizet hoz, mint a Duna. Sergeant elmondta, hogy ezen a ponton a Tisza akár 18, míg a Duna legfeljebb 10 méter mély lehet. A Duna teljes hossza 2850 km, amit a tengertől számolnak visszafelé. Itt pont az 1215-nél tart, azaz idáig a Duna 1635 km-t tett meg a forrásától számítva. Egy gyors csobbanás után Sergeant kölcsönadta a lánya bicikliét, amivel útnak indultam felfedezni a falut. Zalánkeménre egy kis löszfalas völgyön keresztül vezet be az út, aminek a végén éles kanyarok visznek a folyóhoz. A Duna jobb partján vagy 30 kilométeren keresztül húzódik a löszfalas dombság, ami helyenként a 80 méteres magasságot is eléri. A folyó másik oldalán pedig hatalmas erdők és rétek terülnek el a sík parton.
A falu tulajdonképpen a löszfalak elé épült. A Duna felől hangulatos házikók és üdülők, míg a löszfal másik oldalán gyümölcsösök és gazdag termőföldek teszik olyan színessé a tájat, mint akár egy patchwork takaró. A helyiek szerint itt terem a világ legfinomabb almája, és a környék és a dombok tele vannak almafa ültetvényekkel, mint például ez itt. Nem sikerült megkóstolnom, mert már nincsen alma. A Vajdaságban közel 300 000 magyar él, de ezen az egykor Magyarországhoz is tartozó területen már csak elszórtan találhatunk magyar ajkú embereket. Starislankamenben egy 20 évvel ezelőtti népszámlálás szerint 600-an laktak, ebből 8 volt magyar. Vajon van esélyem összefutni egyikőjükkel? A kisfalunak 2 temploma is van, az ortodox Szent Nikola és egy takaros katolikus templom. A Dimbes-dombos utcák mediterrán hangulatot árasztanak egy kis balkáni romantikával, aminek persze részei a kóborló, de békés kutyák. Ő itt Tito. Zalánkemén egyik nagy kincse a vár, amelynek tövében egy régi temető is húzódik. Feltoltam a biciklit a meredek dombra, ahonnan pazar kilátást nyílt a Dunára és a Tiszára. A várat Korvin János és Hunyad is birtokolta, 1521-ben pedig még a törökök ostromát is sikeresen visszaverték itt. De mára már csak a romok őrzik a múltat. Legorultam a dombról, majd a templomnál megálltam, és közben utolért az a bácsi, akivel a temetőnél találkoztam. Nevetve mesélte, hogy megijedt tőlem, amikor elsuhantam mellette. Illedelmesen bemutatkoztam, és ő is. Andrea Magyaros. Magyaros? Micsoda! 1-600-hoz volt az esélye, hogy egy magyarral találkozok, és erre íme itt van. Budi mi pozdravljam. Doviđenja. Kicsi a világ. Mosolyogva tovább ringáztam, hogy megnézzem a löszfalakat, amikor is kivel találkozom újra. Hát harmadjára is összefutottam Andriával, aki már nevetve fogadott és beinvitált a kis nyaralójába. Ovo je moja kuća. Haus. Kutya. Ovo je moj mačak. Macsek. Azt mondta, hogy ha már így harmadjára is találkoztunk, akkor igyak meg vele egy kávét, és meséljem el, mit csinálok itt. Andrea egyébként Indzsiában él, ami innen 20 kilométerre található kisváros. Nagyon szereti a Dunát és a Tiszát, így szinte minden nap eljön pihenni és kertészkedni Starislankamenbe. Kiderült, hogy Andrea dédnagymamája magyar volt. Pola Kroácia, a pola Magyarska, da. Így ő azt vallja, hogy félig magyar, félig horvát, az élet pedig úgy hozta, hogy Szerbiában él. Andrea húgai megházasodtak, így már csak ő viseli a majoros nevet. Azt mondta, ha meghal, akkor nem viszi tovább senki ezt a szép magyar nevet. Bila nas je velika familia. Sajnálja, hogy nem tanították meg magyarul annak idején, mert sokszor hasznát vehette volna, például most is. Andrea nagyon kedves vendéglátó volt, sokat mesélt az életéről, a faluról, és tippeket is adott, mit nézek meg nyáron, amikor majd visszajövök. Ezt a napot igazán kihasználtam. Minden oldaláról felderítettem Starislankament és környékét, még a sósvízű forrást is megtaláltam. Bejártam a Duna és a Tisza partját is, kicsit belepillanthattam a falu, a halászok és az erdészek életébe is. A házak nagyon közel vannak a vízparthoz, gyanúsan közel. Valószínűleg nem szokott olyan nagy áradás lenni, ami veszélyes lenne rájuk. Két nagy folyónk találkozása nem csak a szívünkhöz, hanem a történelmünkhöz is közel áll. Szerintem minden magyarnak érdemes egyszer megnézni az életbe. Mindössze 3,5 órára van Budapestről, úgyhogy nagyon könnyen megközelíthető, és elég olcsók itt az árak, szóval akár egy hosszú hétvégére is érdemes ide leruccanni. A Tisza itt hivatalosan véget ér, de szerintem nem, mert a vize tovább él, csak a neve változik meg. A Tisza utolsó mellékfolyója a Bega, ami Titelnél ömlik a Szőke folyóba. 10 kilométerrel lentebb maga a Tisza is mellékfolyóvá válik, ahogy a Dunába torkollik.
Mindketten hosszú utat tettek meg idáig, közben életet adva a földeknek, állatoknak és több millió embernek. Egyesülnek és még több mint 1000 kilométert tesznek meg együtt a tengerig.